Azért fontos, hogy megbízható ügynökséget válasszanak a vállalkozások, mert nagyon nagy felelőssége van egy ügynökségnek amúgy. Tehát nem csak szimplán kommunikációról van szó, amit össze-vissza lövöldözünk, hanem itt van reklámjogi felelősség, szerzői jogokkal kapcsolatos felelősség és szabályok, és körülbelül az ügyfélnek az összes szenzitív adatára rálátunk, bevétel, ügyféllisták, remarketing szegmensek, reklámjogi felelősségbe beletartozik mindenféle megtévesztő reklám, nem valós összehasonlítás, mindenféle valótanállítás, nem megfelelő influencer együttműködés. A szerzői jogoknál pedig kifejezetten fontos, hogy honnan használjuk a tartalmat, legyen az stock tartalom, képes, videós tartalom, hogyan használjuk fel ezt a tartalmat, melyik platformon, úgyhogy egészen komplex a felelősségi körünk, még ha ez kívülről csak úgy látszódik, hogy kommunikálunk egy-két dolgot. Ezek inkább a jogi felelősség témakörét ölelik fel, viszont a másik oldalt pedig ott van a márka felé a felelősségünk, hogy mi a kitűzött márkaimást és a kitűzött kommunikációs célt, azt megfelelően valósítsuk meg.